Új sori, part 1. Jó reggelt. Jó reggelt. Ennyi az idő. 7-5 van! Úristen, ma van az első napom az új iskolában. Nagyon gáz lesz, hogyha elkések. Gyorsan leszem. Ez most jó lesz. Gyorsan felkapcsolom az összes lámpát. Jó, ezt is. Most akkor viszem ezt a táskám. Emberek, nem tudom kiszedni. Oldom. Jó, most ez a táska gyorsan jó lesz. Isten, ebből gyorsan be kell pakolnom a sulis cuccok. Ezt ide rakom. Jó lesz. Pénztárca kell, és majd ma fogom megkapni a könyveket, szóval csak egy jegyzetfüzetet viszek. A kulcs. Jó. Hova rakjam ezt? Akkor lerakom oda. Életes. Gyorsan berakom a táskámba. Gyorsan a make-upot. Oké, egy kicsi púder. Szempilla spirál. Jó. És most ez a szelfény. Csodálatos. De nem raktam fel a fejemre a krémeket. Akkor csak a kézkrémemet rakom. Még a hajam. És egy drága parfümömből is fújjak egy. Nem csak egyet. Így jó lesz. Akkor gósuli. Vagy várjunk, hogy ezt felrakom. Gyorsan most az egyszer kihagyom. Ezzel itt mi történt amúgy? Oké, mindegy. Szia kicsim. De hogy kész vagy? Apa, hagyjál már! Na mindegy. Kicsim, hagyd már fent van! Gyorsan szek valami. Amúgy, hol van anya? Miért nincs kész a kajám? Ebbe van. Fúj, ez a hétfői. Szek valamit. Miért nincs semmi a hűtőben? Akkor majd valamit ott veszek. És egyébként még nincs kész a ház, szóval bocsi. Szia kicsim, jó reggel. Voltál anya? Gondoltam, sétálok egy. Aha, köszi, most nincs kajám, és el is fogok késni a suliból. Ráadásul mindenki rajtam fog nevetni, mert új suliba megyek. Kösz szépen. Bocsi kicsim. Ráadásul még ez bocsi kicsimezik. Biztos? Ez furi volt. Mindegy. Amúgy ebbe a suliba van csengő, mert én amúgy nem láttam. De amúgy lehet, hogy én vagyok vak, szóval... Ja. De mindegy, akkor ez lesz. Kezeljétek el, hogy neki ment. Szép repült minden. Segítenék? Amúgy nem, de becsengettek, szóval bocsajszi. Kezdés. Akkor ezt is így visszapakolok mindent. Jó. Akkor megosztjuk a C. Osztjuk el a G-vel. Biztos. 3, 2, 1. Hello! Te meg ki vagy? Hogy az egész így osztály mondta. Megjöttél, drágaság. Így megölelt. De ma már nem jössz. Foglalj helyet. Vagy be szeretnél mutatkozni az osztálynak pár szóval? Oké, akkor gyere ki, és mondj magadról pár szó. Én igen, hallom, hogy szeretnél, szóval gyere már. Jó. Szóval Laura vagyok, Launak becéznek, és Budapestről jöttem. Szuper, érdekel amúgy. Senkit?